Szevasztok, huligánok, üdvözlök mindenkit ebben a videóban. Be fogunk most menni az M901-jel tesztvezetésre, megpróbáljuk felfedni azokat a gátlásokat, azokat a korlátokat, amikkel rendelkezik ez a jármű, ebből pedig felpróbálunk építeni egy stratégiát a játék stílusára. Én ilyen ember vagyok, és én ezt is várom el, hogy nekem ilyen tanácsokat adjanak. Így, ha esetleg valakinek, neked megvan ez a jármű, és még hozzá tudsz tenni ehhez, nagyon szívesen várom a tippeket, vagy pedig korrigáld az enyémet lent a komment szekcióban, és akkor már is építettünk fel egy adatbázist ahhoz, hogy hogyan használjuk ezt a járművet. Először is, mint minden járművel én úgy kezdem, hogy jegyzeteket készítek róla. Lehet azt mondani, ez butaság, de véleményem szerint nem, mert ha én szeretnék nektek valamit prezentálni, főleg úgy, hogy még magam sem rendelkezem a járművel, akkor a háttérismeretek fontossága szerintem elengedhetetlen. A következő háttérismerettel kell rendelkezzünk. Az M901 anya nevén M901 ITV nem más, mint egy M113-as, könnyen páncélozott személyszállító, és ráaggatva kettő darab M220-as TOV rakéta. A korlátok már ott ugye el fognak kezdődni, hogy mind a kilövését korlátozza az, hogy nem mozoghatsz közben, illetve kettesével fogja tölteni, azaz, ha az egyik rakétát kilövöd, akkor még a másik bennmarad a csőben, és a töltés csak azután fogja megkezdeni, mikor már a másik cső is elhagyta a csövet. A töltése kézzel történik, a játékban ez nincs teljesen leszimulálva, de azért azt vegyük figyelembe, hogy mondjuk, ha mivel 64 km/h sebességet mondanak műúton, ez legyen 40 mondjuk a döcin, tehát terepen nézve azért, ha szeretné a csóka oda betölteni, akkor kicsit bekönnyálazni, na értitek. Szóval nekünk azért itt könnyű dolgunk van a War Thunderben ezzel a járművel. A másik dolog, azt majd mindjárt a tesztvezetésen be is fogom mutatni, hogy mennyire korlátoz minket maga a mozgás. Rengeteg verzió készült belőle, de a fő verziók az az M901, az A1-es és az A3-as. Ma már, ahol megszületett, ez 1979-ben történt, amerikai hadsereg állította szolgálatba, ott már nem szolgál. Az amerikai hadseregben éles bevetésen az iraki és a perzsaöbölben, az iraki háborúban és a perzsaöbölben történt, még most is a közel-keleti országok közül rengeteg használja. Még európai országok is előfordul, hogy használják a mai napig. A jármű szimplán egy könnyű páncélos, tehát ne számítsál arra, hogy kimész a terep közepére, ez már egy stratégiai elem, és ott te pattogtatod a lövéseket, hiszen ez nem másra, mint kis kaliberű fegyvereknek a töltényeinek a lepattogtatására, illetve talán kisebb srapnelleknek a visszatartására alkalmas ez a páncélzat. A fegyverzetünk mint olyan korlátozott, hiszen maximum 2 rakétát tudunk kilőni, és utána van egy hosszabb újratöltési idő. Nézzük meg a tesztvezetést, ugorjunk be. Itt is vagyunk. A jármű maga nem egy túl gyors, és azt vettem észre, hogy relatív, könnyen lecsúszik lejtőkön, kicsi lánctalp, és elég magas súlypont. Tehát hamar le tudunk csúszni lejtőn, viszont azt már most mondom, hogy nekünk ezekre pedig szükségünk lesz. Beszéljünk a sebességről, hiszen azt mondtam, hogy az a legnagyobb ellenségünk. Bemutatom a problémát. Ez a probléma. Átléptük a 20 km/h, én nem csinálok semmit, csak nyomom a gázt, és a kilövőfej védelmében automatikusan egy standby pozícióra helyezi. Ezt láthattad, hogy ez időbe telik, még feláll. A valóságban ez körülbelül 8 másodperc. Tehát, hogyha most megállunk, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Körülbelül 8 másodperc, ha jól számoltam. Ez az idő, természetesen ez idő alatt te nem tudsz lőni. A másik dolog, menet közben nem tudsz lőni. Erre gondoltam én, úgymond kiküszöbölni ezt az időt még. Lerakja, fölrakja, füző, hiszen a felvonulásnál szükségem van a sebességre. Tehát amíg a csatateret elérjük, vagy legalábbis a forró zónát, azt fogom csinálni, szinte meg fogom fordítani a járművemet egy kézifékes kanyarral, és már is
4 másodpercre redukáltam a kilövési időmet. Vagyis úgymond a készenléti időmet. Ugye itt látható most a töltés, ugye kinyílik a hatch, valójában itt a zipse kinézett, és belerakta kézzel a csövet, vagy a, hát a csőbe ugye a töltényt. És akkor megtörtént az újratöltés, ez idő alatt használhatatlan a célzófej, tehát nem is tudod használni sem. Ennyit a korlátról. Aztán, ha már benn vagy a hot zone-ban, akkor esetleg olyat tudok javasolni, ami nekem megfordult a fejembe, és én ezt alkalmazni is fogom szerintem. Pontosan azért, hogy ne csukódjon le. Menj be szépen a harckocsi irányításba, és keresd meg az automata váltó fel, automata váltó le, és legyen ugye automata váltó bekapcsolva, ez mondjuk szerintem senkinek nem kéziváltós. Ennek ellenére tudunk kézzel váltani sebességet, és azt fogjuk csinálni, hogy benyomjuk az automata váltó első fokozatát, és max 17-tel fog nekünk döcörészni. Ez nekünk teljesen jó, mert nem csukja le. Oké, tudom, mozgás közben sem tudsz lőni, de nem 8 másodperc még föláll a rakéta, hanem ott van készenlétbe, és csak le kell fékeznem a járművet, és tudok reagálni. Jó? Ez az egyik hát a másik ötletem. A harmadik dolog az a felhasználás módja lesz. Szerintem észrevettétek, hogy ennek a fejnek baromi jó a depressziója. Tehát olyan szintre le lehet engedni, ha engedni ez a szerencsétlen végre. Így, és csak. Tehát ez egy elég durva szög. Na hát ezt használjuk ki. Olyan helyre, ahova már más jármű nem tudna felmenni, mert nincs akkora csődepressziója. Be tudsz állni, sunyigenya módon, és még mindig ki fog látszani a lövő, tehát a fej. Amit sajnálok, az az, hogy nincs rajta felderítés. Mert az viszont nagyon jó lenne, hiszen ez a jármű, ez pontosan nem egy direkt konfrontálódó, hanem úgymond egy ilyen plenkelős, oldalra lopakodós jármű, és kihasználjuk azt, hogy magasan van a fej. Tehát belőlünk most szerintem minimális profilt látna, hiszen egyrészt a jármű az a dombnak, dombtető a szinte egy magasságban van vele, viszont mi innent képesek vagyunk kilőni a rakétát, és megsemmisíteni az ellenfelet. Úgyhogy ezt baromira használjátok ki, hogy van fönt egy binód, ami még magasabban van, ott van ugye az a kis bütyök a tetején, és a két vetőcső is gyakorlatilag 2 méterre magasabban van, mint te. Na jó, nem, 1. Jó? Ez a te fegyvered. Ez lesz a te fegyvered, a sunyiság, a ninja, és akkor, mint mondtam, az átmenetelt, akkor berakom ugye automata sebességbe, és akkor szépen átalaszolgatok, ha forró a helyzet. Nem kell nekem sietni sehova, hiszen én mindig egy kicsit le leszek maradva, vagy mindig egy kicsit oldalt leszek. Lassan, csendesen, hogy én is halljam, amit kell, hogyha esetleg közelednek, meg gyorsan tudjak reagálni erre. Na, hirtelen ennyi. Szerintem én azért fogok ezzel pár fragot szerezni, főleg ha betartom ezeket a dogmákat, amiket most kitaláltam magamnak. Várom tőletek is a tippeket, ha van valami jó ötletetek, vagy esetleg egy bevált stratégiátok, akkor azt szeretném, hogyha nem tartanátok magatokba, és segítsük egymást azzal, hogy megosztjuk ezeket a idéket és szikrákat. Köszönöm szépen a figyelmeteket, remélem ma is tanultatok valamit, további szép napot és jó játékot kívánok nektek. Szevasztok!